Iskolánk tanára, Lázár László a nyár folyamán napkollektort készített. Milyen napkollektorról van szó, és hogyan készült? Hát ez egy levegős napkollektor, ami levegőt melegít, és úgy készült, hogy sörös dobozokból van összeállítva, amik utána csövekké vannak összerakva, és akkor ebbe a napkollektorba a helységből, amit fűteni akarunk, abból a helységből fújjuk bele a levegőt. A levegő ebben a kollektorban fölmelegszik, és utána visszakerül a helységbe, amit melegítünk. Hogyan sikerült összeszedni a sörös dobozokat? Hát ezt a sörös dobozokat úgy szedtem össze, hogy ismerősök segítettek, és nagyban segítettek iskolánk diákjai is, mivel hogy ők is tudják, hogy ezek a sörös dobozok felhasználhatóak újra, és ezért, mivel hogy környezettudatos beállítottságúak, így ők is összeszedték, és ebből gyártódott ez a kollektor. Hogyan működik a kollektor? A kollektor az úgy működik, hogy a kollektort a helység falára kell felszerelni, amit fűteni szeretnénk, és akkor ebbe a kollektorba jut a levegő, amit fűtünk, és utána vissza a felmelegített levegő a helységbe. Na most ez a kollektor, ahogy itt látható, ugye sörös dobozokból készült csövekből áll, amik be vannak festve matt-fekete festékkel, hőálló festékkel, előtte egy plexiglász van, és akkor így nagyobb a hatásfoka a kollektornak. A tanár úr beavatott bennünket a szerkezet elkészítésének fortéjaiba, valamint azt is megtudtuk, hogy a napkollektort 155 sörös doboz alkotja.